Sziasztok, ez itt a Gamer Channel, és itt van velem Tomi. Elkezdtük venni a videót, és az volt a baj, hogy azt hittem, hogy zölden kell világítani a FPS mutatónak, és rájöttem, hogy piros, mert akkor veszi. Neked hogy tudod bal oldalt írja? Nekem nem. Hát azért, mert az a bandikámhoz van. A bandikámhoz. Nem igaz, hogy nem találok semmit. Itt vagyok. Itt vagyok a izén. A baloldali szigeten. Ugye valaki tudna adni a nevet. És ott van egy ház, és ott van egy gyerek. Van egy nyilag. Boti 78. Gyere ide, van vaskadom, azt megölöm. Megfullva szedtem. De figyelj, hogyha defa, akkor ne. Igaz, de... Igen. Defákat nem bandol. Igen. Kivéve ha muszáj. Például Dead Benchben akkor. Hát akkor nem tudunk mit csinálni, ha csak... Ja, és mi nem szeretünk annyira kettővérezni. Defa? Nem tudom. Nem. Pro PvP-s hallod. Piciket lehet, hogy laggol. Ne! Ezt most csak megjátszod, vagy tényleg? Mi? Most csak megjátszod ilyen jó PvP-s? Nem jó PvP-s, csak elúszott előlem, azt azért mondtam, hogy ne, hogy de menekülj. Cső. Ja. Hát igen, Tomi. Akkor kell tudsz. Várjál, milyen? Hát már van, fullva szedtem. Tudsz adni egy diát? Egy diát? Bajos. Van? Csak botot. Az van. Egy. Az van. Basszus, itt a gyerek, itt a gyerek. Boti? Hiazik, nem, tomató. Hol vagy? Gyere már, itt vagyok, ahol voltunk. Oké. Annyira nem erős, csak hiazik. Help! Vigyázz, menjél! Beugrottam. Oké. Ennyi a HP-nek. Hát azért egy párszor meglőttem. Itt van nálam egy aranyalma, de ott van egy gyerek fenn a spot. És van még egy nyilamra. Ez a boti. Te lősz, te csicska! Én lőhetek, te nem, még más sem mozdulhatsz. Hol vagy? Jé, itt a Peterse. Régi barátunk. Ki? A Peterse. Jaj, neki noob volt és menekült. Újra itt? Haverkám. Hát gyere! Gyere, Gyuri! Itt a finom vacsi! Best of friends. Ez jó volt, gyere Gyuri, itt a finom vacsi. De miért vannak ilyen lovok? De komolyan mindenki lovoskodik, ez már nem élvezet. Akkor minek kértek le a kitet? A kitet azért kéritek le, nem? Hogy a defákat öljétek. De mi nem azért, hogy hát minket ne öljenek meg a defákat. De megöllek, Botti. Kopizod a nevét a barátomnak. Mekkora eltalálás! Hát szép volt. Ez aztán volt a nehéz PvP. Tényleg? Ja, amúgy nem. PHP-ket előtt. Bassza meg! Szekítel. Az igen! Jó, hát az elúszott. Az úgy elúszott. Nekem az étvágyam az repülni szokott, nem úszni. Ami csodát. Az étvágyam. Az így, szia! Még el is köszönt tőlem, olyan kedves. Ja, és ezt a videót holnap rakom fel. Mert már mindjárt fekszek le. Nem, reggel van 8 óra.
Tényleg holnap játszunk? Cső, ott van előtted a gyerek. Barátom! Gyere vissza, barátom! A barát. Enderpearlezett, vagy ott van még? Ott van még, itt üldözöm. Enderpearlezni fog szerintem. Nagyon néz valamit. Nem, az mindig úgy tart. Bocsánat, hogy befogtam. Az így mindig így feltartja a fejét. Ha úszik így. Nézze a csillagos eget. Az igen, azzal csapra mentél, hogy odaálltál. Már nem azért. Hova? Hallod, oda felállt, le akart lökni, azt én löktem hátba. Így ellöktem, azt is szép megöltöztem. Hát a tomátó kedves kis barátunkat. Egyébként Tomi régebben nem tudott annyira PvP-zni. Ja, nemrég tanultam meg. Igen, mutattam neki, hogy hát én hogy csinálom. Mert azért nem akarok nagy képű lenni, de jobb vagyok PvP-ben. Én meg Bedwarsban jobb. Csak nekem nincsen adjál már ideát, tasvíram. Jó, hát annyi mentőcsomagomnak. Nézzük még egy gyorsaságot. Hol van a gyerek? Követeted, én itt a házba addig lootolok, jó? Kösz. Hát ez elúszik. Lov, gyerek, hát mi? Írd már neki, hogy lov. Te. Lov. De. 1v1. Írd, hogy 1v1. Egy. Gyere, 1v1. Abban meg nem vagyunk, mi? Bár lenne nyilván. PLS, írd már a nézőnek, hogy támogasson nyilván. Gyere. Olyan. Figyelj! Írd már a nézőnek, hogy támogasson nyilván. Te. Ó, basszus. Jé, van egy nyilat. Veg. Nyilat. Írd már gyorsan. Ez valamit. Mindegy, hagyj ússzon a lov, gyerek. Lov. Na, mi van? Nem tudsz eltalálni? Gyere! Gyere! Jó, nem mersz. Ne nyugvaj, remélem nem nézem videót. Még már szopacs vagy. Nem érdekel, hogy te szétlősz. Addig csinálok magamnak diakardot. Fú, de tag life vagyok. Life. Amúgy. Isten, tudtam megcsinálni! Gyere, SG1. Istenem, ekkora ló volt. Rájöttem. Remélem nincs. Lekérem az ijeszkitet, és veszek egy enchantolt vaskod. Ja, azt én is csinálom. Van rá pénzünk. Azért van nekem annyi pénzem, mert hát most értem el, vagyis Tomi, mikor eljött hozzám, kicsit játszott, azt 3K-zott, Volio, azt ennyi. Ennyi. És ott szereztem meg az 500 kilét, hogy hívjáknak, Nekem. Énak, és akkor úgy meg lett a 500, és akkor kaptok 6000 zsét, úgyhogy meg egyébként, hogyha kérdezik, ez 38 kill. De azt bírom, hogy Tominak több killje van, mint nekem. De nekem meg több győzelmem van. Igen, nekem 34, neki meg 70 valami. Milyen? Ja, győzelemről beszél. Nekem 76. Aha. 56. Aha. Vagy 70. 50. 50. Aha. Voltam meg 70 volt. Vagy 70, na! Hia vagyok. Bocsánat, hogy káromkodtam. Hát te ekkor Én szoktad. mögöttem Toki. Nem tudom. Van a fejemben egy nyílt. Az oké. Juhú. És sehova mentél?
Juhú, én megyek Ender Chest. Oldali sziget. Hát én meg nem oda. Ismer meg Juhút és kis barátai. Majdnem akad. Ne legyél jó! Ja, bocs, defa. Bocs. Ne üssél! Véletlen megütöttem karddal. Na! Ne üssétek a defát, ti lovok! Ez annyira csicskaság, hogy láthatjátok, hogy ütöm az egyiket, és a másik meg oldalba üt. Messze te! Paripa! Van kardod? Ja. Van. Milyen? Ennyi vagy. Én kiírjazlak, hogyha magadba hallom. Bum. Egy gyerek ott van, vigyázz! Vigyázz? Ja, ennyi. Te is. Kiírjazlak mindenkit. Adjak nyilat? Bocs, vibrátor. Adjak nyilat? Ja, az jól jön. Bocs, ilyen noob vagyok, de ha ők is csinálják, akkor én miért ne csinálom? De kemény vagy! Figyelj, adok direkt költsákányt, hogy... Adok direkt költsákányt, hogy... Azért. Hogy sem őket. Nem, úgy csinálj, mintha az a fegyvered lenne. Ja. Ez 2v1. Pályázik 2v1. Nem jó. Ez úgy nem vicces. Ez úgy nem vicces. Nem biztos egyébként. Vagy hogy induljak az útra, azt ne nézzek vissza. Hát te ber vagy úgy. Menj be a vízbe és kezdj el ijászkodni. Hát ez mi? Lapszós. Mindegy, gyere, vég a videónak, gyere. Gyere ide. Hát ennyi lett volna a videó. Ez a Gamer Channel volt. Szevasztok, és itt volt velem Tomi. Ja, és ha tetszett a videó, dobjátok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok!